Hirdes vagy keres a használtautó.hu-n. Üdvözlök mindenkit az Égéstér. Közösen nem beszéltük meg, hogy 7. adásában, de majd beírják a kommentelők, és vendégünk Bérci Balázs, a Tesla Master, akit a teslások már ismernek, illetve mindenki, aki egy picit is érdeklődik az elektromos autók iránt. És hello Balázs! Sziasztok, köszönöm a meghívást! Balázst azért hívtuk meg, hogy ma ünnepélyesen beszélgessünk egy kicsit a tesztlás életformáról, illetve bemutassuk az ő pályafutását, hogy hogy lett tesztlás, hogy lett az első autója, miután ő is, ha jól emlékszem, dízelen jártál. Igen, dízelen volt. Egy Renault Scenic. Egy Renault Scenic-em is volt előtte, meg egy Megánom is volt. Igen. Itt van velünk Gajdán Miki, mint az elektromos autók házon belüli szakértője, és itt van velünk Szentkuti Ákos, aki ma nem celebrálja, mert azt mondta, hogy nekem kell az adást, de a műsormenetet már átküldte. Úgyhogy szerintem első körre beszéljünk arról, Balázs, hogy hogyan jött az ötlet, hogyan lettél teslás. Mutassuk meg a nézőknek, hogyha ők is gondolkodnak ebben, akkor milyennek a folyamata, hogyan lehet megvalósítani, és beszéljünk egy picit arról is, hogy előtte milyen autóid voltak. Igen, is. Meg mit csináltál? Tehát, hogy akkor még ugye egy dízel Espace-szal jártál, mint kiderült, és... Szenik, de mindegy. Szenikkel, tehát nem Espace, jó, mindegy, Szenikkel, de dízellel. Ah, ez így igaz. És hogy akkor éppen mit csináltál, és hogy ebből hogy jött ki ez a váltás? Meg mi bű. Teslás, de mi bű. Ja. Hát ez nagyon sokrétű, de azért nyilván összekapcsolódik sok minden egymással. Leginkább az, hogy nekem az eredeti szakmám az mérnök informatikus, tehát én BME-t végeztem, és főként teszteléssel foglalkoztam, meg automatizált teszteléssel. És hát nyilván mozdulok minden olyan dologhoz, amit elektronika vezérel, és most nem az, hogy pontosan az elektromosság hogyan van, hanem imádok nyomkodni. Még klasszikus geek vagyok, tehát hogy ez abszolút kendőzetlenül mondható. És innen volt a szeretet, nekem nagyon tetszett. Elsőre YouTube videók alapján az Elon Musk féle szemlélet, egy csomó minden, ahogy vezeti a céget, tehát úgy is, hogy én nagyon sok céget láttam már belsőleg működni, és dolgoztam benne, és nagyon tetszett az a fajta agilitás és az a fajta közvetlen mód, ahogy áll a dolgokhoz. Nyilván ennek mindig van hátul ütője is, de ez nagyon, nagyon tetszett. Aztán számtalan videókat néztem Amerikából, stb. És akkor hát most nem is emlékszem, már 4 évvel ezelőtt volt szerintem az a szülinap, amikor béreltem egy modellest. Akkor még Ausztriába kellett ehhez menni. Ezt akartam kérdezni, hogy ezt hol sikerült elkövetni? Már itthon is voltak, de itthon csak sokkal, sokkal régebbi típusúak, meg stb. És már nekem is azt mondtam, hogy ha már ki akarom próbálni, akkor az elérhető, az egyébként a sima 100D volt, egy modelles 100D, amit akkor bérelt. És hát letaglózó volt az élmény minden tekintetben. Nyilván a gyorsulás is, mert hogy mindenki azt szokta kiemelni, hogy de hát nagyon megy egy Tesla, de engem nagyon érdekelt az egésznek az informatikai háttere, meg minden egyéb, ami benne van. És hát persze a önvezetést sem lehet itt kihagyni. Azt is kipróbáltad akkor egyből? Hát nyilván kipróbáltam, tehát hogy nem ez a kérdés, de persze önvezető Tesla nem létezik, ugye ez egy fontos dolog. Még az se, ami Amerikában van, az se az. Még reméljük, hogy egyszer eljön az a pillanat, amikor az lesz. Bocs. A hang? Nem hallanak sem. Jó, tehát hogy így közvetlenül igen, így? Jó, oké. Okay. Tehát az a gond. Igen, csak fura, hogy már rátnézek, és akkor valakire kéne nézni. Fura, nekem is fura. Ez az egyik legnehezebben megszokható. Tehát úgy fordulsz el, hogy közben bele. Ja, hogy így valahogy. Aha, értem. Jó. Igen, tehát el lehet fordulni, csak trükkösen. Jó. Én először egy TAP adásban láttalak, ahol az volt a nagy geg, hogy oda hívod magadhoz a Teslát, ami aztán nem jött oda. Tehát azért akkor még azért voltak viszonylag komolyabb szoftveres hiányosságok. Neked mi volt az, ami mégis megfogott? Tehát, hogy azért akkoriban, amikor az a videó készült, nagyon sok ilyen bakiról lehetett hallani, és hát ezeket ugye az autók fixen produkálták is. Te, mint kvázi szoftveres dolgokban érdekelt ember, aki ráadásul értesz is hozzá. Mit látsz, hogy ott mi történt, hogy vagy megváltozott ez egyáltalán, és ha igen, akkor vajon mitől?
Hát sok minden meg. Egyébként az az ominózus esethez annyit a Tesla védelmében mondanék, hogy előtte háromszor elpróbáltuk, akkor működött. Csak akkor nem, amikor odaálltunk. Valószínűleg az lehetett a különbség, hogy ott volt egy hordó egyébként mellettünk, meg mi is túl közel álltunk az autókhoz, és ettől megijedt valószínűleg az autó. Illetve az egész önvezetéshez fontos az tudni szoftveresen, és erre mondtad, hogy jártas vagyok benne, hogy az, ami nálunk fut, mármint az Európai Unióban, az teljesen más, mint ami Amerikában van, és egy csomó minden extra korlátozás van az Európai Unió miatt bevezetve, és valószínűleg valami hasonlóba futottunk bele. Tehát ott például simán elvileg az adott áruház egyik parkolójából, vagy a parkolójának egyik sarkából a másikba oda kéne tudni hívni. Ez nálunk mit megpróbálva bárhol max 25 méter, tehát és akkor is mellette kell állni, meg egy csomó mindenféle hiba van. Úgyhogy szerintem ez lehetett. Nyilván ezeket fixálgatják, és ahogy mondtam a felvezetőben, az Elonos hozzá állás a dolgokhoz, az látszódik itt is, hogy ez a csak rakjuk ki, aztán majd fixáljuk, hogyha valami hiba marad benne. Ez egy elég általános ilyen szoftver fejlesztési rutin. Még a játékoknál is így van. Hát a játékoknál nagyon így van, nagyon sok egyéb szoftvernél is így van, és ugye szokták mondani, hogy az igazi beta tester az mindig a user. Viszont az fontos megjegyezni, hogy az, ami közlekedésbiztonságot veszélyeztetne, tehát bármi, ami az alap autó közlekedéshez tartozik, abban soha nem volt probléma. Tehát az, hogy tudom, most esetleg jöhetnétek a kínai fékes esettel, vagy valami ilyesmi, de az, hogy ne fékezzen az autó, meg ne azt csinálja, amire parancsot adsz neki, én olyanról még nem hallottam. Ilyen apró cseprő hibák vannak bőven, tehát, hogy vannak idegesítőek is, tehát, mint tudom én, a Bluetooth kapcsolattal, bármivel, lehet, hogy a Marci is tud mesélni, hogy mi milyen frissen. Idegesítő hiba lehetett, amikor beleállt a gázba a Tesla. Tényleg? De erre hogy emlékszel? Te ott láttál féklámpát, nem láttál féklámpát, meg az a videó, hogy érted? Te megnyomtad volna a féket, vagy továbbra is a gázt? Nézzétek, én azt mondom, szerintem, ismerve a Teslának a működését, hogy 99% eséllyel a gázon állt a user folyamatosan. Amikor fölvillanhatott a féklámpa, mert egyetlen egy képkocka volt, vagy kettő, amikor láttunk féklámpát, az két ok miatt lehetett. Véletlenül elengedte a gázt, amikor azt hitte, hogy a féket nyomja, és átváltott regeneratív fékezésbe egy pillanatra, és fölvillant. Vagy, ahogy mondta ő is, többször próbálta nyomkodni a parkoló gombot, arra is fölvillantja a féklámpát, csak azt nyomva kellett volna tartani, hogyha azt akarta volna, hogy lassuljon az autó. Ugye erre szoktok mondani, hogy van ez egy nagyon szép vastag kézikönyv, amit manapság már senki nem szokott elolvasni. Mind a kettő bele van írva, hogy ilyenkor hogyan kell. Például azt is, hogy üresbe is lakhatta volna az autót, tehát, hogy létezik ilyen, még ha nincs is fizikailag leválasztva a motora a kerekekről, akkor is létezik ilyen, és annak azért kicsi esélyt jósolok, hogy egyszerre 3-4 különböző rendszer feladta a működéshez való viszonyát, úgyhogy nem hiszem, hogy ez történt. Sokan kérdezték, hogy de miért nem állította meg az autót az elektronika ilyenkor, mert ugye, hogy ők nagyon okos autók már, és hogy hát önvezetés fele mennek. A kézikönyv vonatkozó részét tudom idézni, a teljes nyílgáz fölülír mindent, mint ahogy minden más egyéb autóban is. Ilyenkor nincsen se gyalogos figyelés, se semmi más egyéb hirtelen vészfékezéses megoldás. Igen, ezt vészhelyzetnek minősíti az autó, és úgy, amikor menekülni kell. Igen, ez a menekülő állapot. Ez a menekülés esete. Vagy neki mehetett volna sokkal korábban valaminek, amikor még nem volt olyan gyors, és akkor vége rögt. Még 50-nél. Hát jó, nyilván ugye Teslánál az 50 az pár másodpercben mérhető, szóval mire fölfogja az ember, és ilyenkor nagyon, tehát hogy az összes ilyen helyzetről kiderül utólag, hogy nagyon arra, tehát Baltig állítja, hogy ő a féken áll, és teljesen leblokkol ilyenkor az ember agya, és csak még erősebben nyomja a gázt, hogy de hát miért nem lassul az autó. Én azért tudom elképzelni ezt, hogy valóban a gázon állt, mert gyakran találkozom olyan ügyfelekkel nálunk, akik manuális váltós autóról kitalálták, hogy ők most automatát szeretnének, és egyszerűen összezavarodnak a két pedál láttán, vagy igen, élesztével. Már a láttán és már úristen, nem tudja, mi legyen. Hát még ha egy Mercibe ülnek be, ami automata, és ugye a kézifék még az is lábnál van, és akkor neki azt mondták, hogy akkor itt két pedál lesz, de valójában most ebben is három pedál van, és fogalma nincs, hogy melyiket kéne nyomni. Szóval én tökre tudom képzelni, hogyha Kínában valaki a rizsföldekről bement a Tesla boltba, és vett magának egy Teslát, és előtte csak ott verette egy babettával, akkor fogalma sincs, hogy mit kéne nyomni. Hivatalosan kamionsofőr volt a sztorik szerint, szóval az már vezetett. Az baj. De épp ezért, tehát épp ezért de volt. De lehet, hogy ez okozta a problémát. Ki tudja, milyen kamionnal. Igen, lehet, hogy az kéziváltós kamion volt. Egy rábából átűnő.
Úgyhogy ilyen előfordulat. Tehát én is tanítottam így hölgyet vezetni automatát, illetve próbálta csak az autót, és ahogy beült az autóban, mindjárt a két lábát azonnal rátette a gázra, meg a fékre. Ugye az automata autóban. És mondtam neki, hogy mit csinál? Azt mondja, hát ezt így kell, nem? Mondtam, nem, hanem a bal lábat ugye félretesszük pihenőbe, csak jobb lábban. Lehet, hogy ralli versenyző. Tényleg? Ja, hát az más, igen. Úgy is lehet, de az ugye ott más a cél. Ezt pont beszéltük a Mikivel most, amikor voltunk pénteken sörözni talán, hogy vannak olyan ügyfelek, akik úgy vezetnek automata váltót, hogy a bal lába féken, jobb lába gázon, és ők életvitelszerűen használják ki. És nem lehet lebeszélni őket. És akit legutoljára megkérdeztem pont egy közelebbi ismerősöm, és nem tudtam, én is feltételeztem róla, hogy így vezet. Ő azt mondta, hogy azért egész egyszerűen, mert szimulátorozik, és ott így szokta meg. Úgyhogy neki nem mondjuk, hogy hogyan kéne vezetni, ezt így szokta meg, úgyhogy sorry. Ja, ha már ez a kétpedálos dolog szóba került, ha hozzáérsz a fékpedálhoz, miközben a gáznyomot, természetesen akkor is letilt az autó, és abban a pillanatban ki is írja, hogy meg van nyomva mind a két pedál, és elkezd fékezni. Tehát, hogy ez is egy nem tudom ez is egyfajta vészhelyzet. Nem tudom hányadik vészhelyzeti dolog, szóval, hogy ezek mind fölmondták a szolgálatot, ez kötve hiszem. Hát mondjuk én hallottam olyan balesetről, egyik közel ismerősem élte át a Corvin áruház parkolójába állt éjszaka, gyakorlatilag egyedül volt a parkolóban, ez körülbelül olyan középtájon állt meg, majd begördült egy másik autó a parkolóba, meglátta őt, lassított, majd folgázt adott, és porrázúzta a frissen a kasznistól kihozott autót, mert egyébként nem sokkal azelőtt javítatta meg az ismerősöm az autót, és hát nézte, hogy ezt nem érti, mert szépen lassult az autó, mintha észlelte volna őt, majd mintha ez lett volna szánt szándékkal, belerongyolt ezerrel, majd mondta, amikor kiszállt, hogy hát igen, délelőtt vette át a jogosítmányát, összekeverte a pedálokat. És kínai volt? Nem volt. Lehetett volna, de nem az volt. De utána fedd a szemben. Ez még a kínaiak előtt volt egyébként ez a történet. Na, de ilyen is előfordul. Hogy térjünk vissza hozzá, tehát hogy te milyen mélységig mentél bele, és most milyen szinten állsz ezzel a Tesla kérdéssel, és hogy lettél a Tesla Master? Hát a Tesla Master az nyilván onnan jött, hogy ez nagyon egy olyan szempontból érdekes sztori, hogy én nagyon sok videót néztem meg, nyilván külföldieket is és magyarokat is, és fölbátorodtam, hogy hát végül is az internet mindenkié, és hogy egy másik fajta szemléletmódot a mérnöki látásmóddal valahogy megmutatni az embereknek, hogy mi van e mögött. Tehát, hogy aki valaha megnéz egy Tesla Master epizódot, abban biztos, hogy számok lesznek, abban biztos, hogy grafikonok lesznek, abban biztos, hogy mért értékek lesznek, nem csak az, hogy jaj, de szép a felni, meg milyen szépen egy-egy sárvédő idom az milyen szép, tehát hogy én nyilván egy teljesen más szemszögből nézem a Teslát, plusz van egy nagy adag oktatás jellege, tehát hogy próbáljak segíteni az embereknek, aki akár Tesla vásárlás előtt áll, vagy már megvette az autóját, és úristen, hogyan kell ezt használni. Tehát, hogy a Marcival egyébként egy olyan csoportban ismerkedtünk meg először, ahol beszélgettünk, hogy akik várták az autójukat már fél egy, nem tudom hány éve, mert ugye, hogy mindenki Teslát akar venni, és hát ebbe a Tesla most erősen belefürdött, de úgy néz ki, hogy kezdik utolérni érni magukat, úgyhogy innen az ismertség, meg még egy csomó más helyről is van. A családból meg nagyon sokan foglalkoztunk fotózással, meg ilyesmi, tehát hogy nekem a nagypapám fotózással foglalkozott, az apukám meg egy olyan céget üzemeltetett, ami a fotósokat szolgálta ki, tehát hogy nagy kereskedelem volt. Így hát mondjuk nem kellett bemenni először a boltba, hogy akkor úristen, mivel forgassunk, hanem amúgy is ott volt a polcon egy komplett felszerelés, csak a fotó állásból át kellett videóra tekerni, és így készültek az első videók. Először még a főállásom mellett, tehát IT-sként, aztán később meg teljes állásban is csináltam. Egy másik Tesla és más egyéb elektromos autóértékesítéssel foglalkozó cégnek voltam alapvetően az alkalmazottja, de mellette sokkal több időm jutott már arra, hogy videókat csináljak. Nekem itt kimaradt egy lépcső, tehát amikor kipróbáltad a Teslát kint Ausztriába, akkor azonnal úgy meggyőzött, hogy hazarohantál, egyből eladtad a Diesel Renault, ja, azonnal nem. Beszaladtál az első, nem tudom hová is vettél. Hát ugye ez még az időszak volt, amikor nem volt hova beszaladni, tehát ugye akkor még nem volt Tesla Magyarország a Váci úton, hanem mindenféle szürke importok voltak különböző helyekről. Egyébként az első autó az volt, hogy apukám vett egy P100D-t, mert hogy ő is nagyon érdekes, soha nem költött egyébként jelentős mennyiség
pénzt autóra, tehát mindig ilyen 6-6-8 millió forintos autóik voltak, de valahogy őt is, egyébként az is dízel volt, egy Renault Latitude-del járt, ami ugye egy félkórai Samsungos autó, de az, hogy lenyomod a pedált, és azonnal történik valami, ez annyira mélyen hatott rá, hogy végül vett egy autót, és akkor ő is először csak az biztos, hogy modelles, mert ő azt szerette, a 100D-ket nézegette, mert hogy azt próbáltuk, csak hát használtam, már nem volt jelentős különbség a 100D és a P100D, tehát ugye még sokkal gyorsabb, erősebb változat között, hogy mondta, hogy akkor, ha már lúd, akkor legyen kövér. De az ő autója volt sokáig, csak aztán jött a Covid, meg ilyesmi, azt leállítottuk, és akkor végül nekem lett egy Model 3 performance-om. Egy pillanatra álljunk meg szerintem, és mondjuk el a kezdő Teslás hallgatóknak, hogy pontosan mit jelentenek ezek a számok és betűk, hogy a... És 100, a P100D az nem dízel. A 100D az igen, nem egy dízel Tesla. Dízel a vége, igen. És hogy mit jelent a P, mit jelent a 100? Igen, tehát hogy ilyen szempontból régen még nagyon utalt egy csomó mindenre az elnevezés, mert manapság már másokat használnak, akkor balról jobbra haradva, a P az a performance-nak a rövidítése, tehát ugye az a sportosra és a teljesítményre hangolt verziót jelenti a Tesláéknál. A 100-as az az akkumulátor méretére utal, tehát ebben egy 100 kWh-s akkumulátorpak van. A D pedig nem a dízelre, hanem arra, hogy duál motoros, azaz, hogy mind a két tengelyt egy-egy külön villanymotor hajtja. És akkor, ha jól tudom, 60-as talán a legkisebb, a korabeliesekből. Volt, igen, a legelső szériában volt egy 60-as, a 85-ösök voltak a klasszikus híres első széria, ami már bejárta a világot, tehát abból volt számtalan mennyiségű. Aztán később lett 90-es, meg 100-as. És a mai napig is egyébként 100-as pakkot használnak, tehát e fölé nem ment a Tesla jelenleg, csak most már csak long range-nek meg performance-nak hívják a két változatot, illetve hát most már lednek a legújabb változatban. És akkor az első neked, ahogy mondtad, az egy Performance 3-as volt. Igen. Aminek a neve, próbálok visszaemlékezni. White Rider volt. Igen, mert hogy ezt is szerintem mondjuk el, hogy ugye az applikációban, illetve az ökántban el kell nevezni az autókat, és akkor mindenki olyan nevet ad neki, amilyet szeretne. És ez utána az egész infrastruktúra úgy hivatkozik az autóra minden kommunikációban, hogy ez is ez történt a White Riderrel. Igen. Nekem egyébként az a Knight Rider-es hasonlat miatt volt, tehát, hogy mégiscsak ugye önvezető, mint a kit lett volna, és akkor a Knight Rider, és ebből egy hófehér volt, ezért lett White De Rider. Itt mondanék még valamit, tehát szerintem azt is érdekes elmondani, hogy akkor ezek szerint... Sok antivideót néztél? Ezek szerint a Teslánál az autókat egyenként nyilván tartják, még pedig egy online rendszerbe. Tehát nem úgy van, mint a hagyományos autóknál, ahol nekem be kell mennem a márka kereskedőhöz, ott megnézik az alvásszámot és beazonosítják az autót, hanem van egy online nyilvántartási rendszer, ami mondjuk nektek nyilvánvaló, mint Teslásoknak, de például én szerintem a Tesla nagyon sok olyan dolgot tud, például ez is ilyen, ez az online nyilvántartási rendszer, ha létezik, ha jól értem a dolgot, amit például az átlagos autósok nem ismernek, mert a normális autóiparban ez nem létezik. Illetve csak olyannyira, a gyáron belül van. Olyannyira meg tudom erősíteni, hogy ugye nagyjából folyamatosan online kapcsolatban vannak a saját szervereikkel. Annyira jól működik ez, hogy nálunk, ahol semmilyen térerő nincs a mély garázsban, és nem jön le a wifi-jel, nem tudsz telefonálni semmit, ő akkor is csatlakozik. És az egyik példánk nekünk egyszer volt a telepen egy Model 3-asunk, aminek nem működött a tolatókamerája, mire én felhívtam a Tesla Service, hogy hoho, nem működik a tolatókamera, hogyha berakom Rükibe, akkor csak fekete kép van, és megkért az úriember, hogy egy SMS-be dobjam át az alvás számát, álljak közelebb wifihez, és akkor megcsinálják. És eltett egy 3-4 óra, közölte egy SMS-ben, hogy kész az autó, ki lehet próbálni, beültem, és onnantól kezdve működött. Szóval, hogy ennyire online. Mondjuk az online-nak ezt a részét, ezt szerintem sokan tudják, tehát hogy, mert ugye az egy klasszikus történet volt, hogy talán az S-be elfelejtettek ülésmemóriát tenni, és ezt sok vevő kifogásolta az Egyesült Államokba, és nem tudom, két hét múlva, vagy valahogy jött egy jelzés a gyártól, hogy na most próbálják ki az autót, most menjenek be az ülés menübe, ott lesz a memória, és tényleg ott volt, mert ráküldték a frissítést. Csak ezt, hogy még így, hogy az autók nevük alapján is nyilván... Nem, hát a név az egyébként csak egy becenév, tehát ez csak neked segít. Alapvetően ők egyébként alvásszám alapján azonosítják az autót, de az neked segítség nyilván, vagy hát ez egy ilyen geek humor szerintem ez a faktor, hogy adhatsz neki egy nevet. Igen, tehát ebből ugye az a lényeg, hogy neked nem kell bemenned egy márka kereskedésbe, hogy fölvedd a gyárral
Ja nem, semmi ilyesmi nincs, sőt nincs is, nem is tudott. Tehát, hogy a mai napig, hát van telefonszáma. Fel sem veszik a telefon. Épp ezt akartam, hogy a telefonszám bár van, de hogy ezt fölvenni nem nagyon fogják tapasztalataink szerint. Na és most már, hogy mondjuk látunk egy 10 éves periódust így, mondjuk az első modellesektől napjainkig, mennyire működik a valóságban az a fajta folyamatos szoftverfrissítés, amit ugye lehet hallani, hogy ugye a Teslát azt így online folyamatosan frissítik, és jönnek az új szoftverek, új funkciók, ténylegesen átgondolják, és mindenki megkapja azokat a funkciókat, amiket esetleg hiányolt. A régi modellesek azok a mai napig támogatottak? Támogatottak, igen, ráadásul szerintem egyedülállóan a Tesla föl is ajánlotta azt, hogy volt egy generációváltás a komputerekben, a régi modellesekben, most ezt így fejből olyan 2018 környékére teszem, amikor egy új generációs központi számítógép lett, és ezt kicseréltetheted, természetesen fizetősen, tehát hogy nem ajándék az Elontól, de azt hiszem ilyen 1800 euró, ha jól emlékszem, tehát nem is egy kifizethetetlen összeg, és azért megkapod a mostani modern számítógépet, és így ezzel hozzáférsz egy csomó olyan funkcióhoz, ami azért nem lenne már neked, mert túl gyenge hozzá egyszerűen a hardware, mert hát nyilvánvalóan gyakorlatilag egy guruló számítógép, ergo minden, ami benne van, az ugyanúgy évül el, mint azok számára egy pillanatra jegyezzük meg, akik majd 3 évben nézik a műsort, hogy az 1800 euró az jelenállás szerint 800 000 forint körül van. És ilyenkor a multimédia mögötti hardware cserélik le, vagy a központi és biztonsági rendszerekkel foglalkozó hardvert is? Hát alapvetően két nagy komputer van a Teslákban. Az egyik ez, ami a médiáért felel. Egyébként ennek a csúnya geek, vagy neve, belsős neve ez az MCU, tehát ez a Media Control Unit. Nagyon csúnya szó. És a másik pedig maga az autopilot hardware, ami meg az önvezetésért is felel, de egyébként tudtommal az ő felel egy csomó olyan menetbiztonsági elektronikáért is, hogy ABS, meg kipörgésgátló, meg az összes létező biztonsági funkció, meg stb. És ez két külön hardware, és külön-külön lehet cserélni. Egyébként természetesen az FSD kompjútert is, vagy az autopilot kompjútert is lehet cserélni. Például ugye azért, mert hogy már ugye 5 vagy 6 éve ígéri Elon, hogy már erre a karácsonyra mindjárt kész lesz az önvezetés. Azt mondta, hogy most kész lesz. Na. Most is, azt mondta. Tehát, hogy pont ugye ez a hír, ami most jelent meg nálatok is, hogy akkor most ez a radar, nem radar kérdés. Itt is természetesen fog jönni, most tartunk a 3. generációs önvezető számítógépnél, természetesen fog jönni egy 4., ami lehet, hogy radart is fog tartalmazni újra, mert hogy jelen pillanatban azt mondja a Tesla, hogy a kamerák pusztán elegek lesznek, hogy elvezesse az autó magát. Ugye erre nyilván van egy csomó olyan hír, vagy egy olyan ellenvélemény, hogy de mi van, ha köd van, meg mi van, hogyha esik az eső, meg nem tudom mi. Hát mi is nagyjából azért ezzel a két szemmel vezetünk ugyanezen körülmények között, úgyhogy valószínűleg a Tesla is valahogy meg fogja oldani. Természetesen jó lenne átlátni a ködön, tehát hogy azért éjjellátó kamerák, meg stb. Is ugye egy merciben vannak például a vadak időszakos, vagy időben való észlelésére, úgyhogy nem mondom azt, hogy teljesen tökéletes megközelítés, viszont beleillik nagyon az Elon-féle egyszerűsítsünk le mindent addig, ameddig lehet filozófiába. Egy picit előre rohantunk, és gondoljunk azokra a hallgatókra, akik az összes 10 millió lehetséges hallgatóból az a 10 000, aki ismeri a Teslákat és hardcore fan, az pontosan vágja, hogy miről szól az, hogy Model S és Model 3, és akkor még nem is említettük az Y-t meg az X-et, szóval hogy tegyük helyre a fejekben azt, hogy az első nagy sikerű modell egy luxus szedán az volt a Model S. Hát igen, előtte volt ugye a Roadster, de az egy nagyon, nagyon szűk és zárójelbe, igen, de valójában ott kezdődött a dolog. A Model S volt az első igazi. És akkor utána jött a Model 3, ami... Nem, a Model X még közte. Ja, a Model X-et mutatták be. Mert az a Model S-nek az emelt változata. Gyakorlatilag igen, tehát nagyon sok ott is a közös. Ahogy egyébként a Model 3, illetve a Model Y nagyon sok közös alkotóelemet tartalmaz, ugyanígy a Model S meg a Model X is. A Model X, ami terepjárónak néz ki, és felfele nyílnak az ajtajai, mint a sírászás. Terepjárónak és jól úszik. Terepjárónak annyira néz ki, mint manapság bármelyik SUV, tehát, hogy nyilván ez nem, az egy nagy SUV, tehát, hogy be lehet vele menni biztos olyan helyre, de ki az, aki 50-60 milliós autókkal nekiáll. És akkor utána elindult a Model 3, ha jól emlékszem, 2017-ben. 2018, igen. 18 elején ültem először egy feketében itt Budapesten, és úristen, és emléktábla? Akkor...
Van róla? De van emlékfotó egy feketében. És akkor mikor indult el az Y, az talán egy 2 éve? 3 most már? Hát az Y Amerikában igen, már régebben. Ide az európai piacra tavaly előtt karácsonykor. Igen, mert hogy az enyém, igen, a legelsők volt a karácsony, és az enyém egy márciusi példány. Tehát igen. Akkor van az S, ami a luxus szedán, van az X, ami a luxus szedánnak a terepjáró. A SUV-os változata. A SUV-os változata, van a Model 3, ami egy kompakt középkategóriás szedán, és van a Model Y, ami gyakorlatilag egy felfele megnyújtott. Tehát van a Model 3, igen. És az Y, ami egy felfele meggyújtott Model 3, mert tehát pont ugyanúgy néz ki. Igen, ez igaz. Azok, akik meg annyira elvakultak, mint én, azok meg azt mondják, hogy nagyon nem igaz, mert hogy architekturálisan viszont a két autó között brutális különbségek vannak. De a lámpái ugyanolyanok. Meg egyébként az egész dashboard, tehát a középső bűszerfal, meg egy csomó minden nagyon hasonló elem benne, de ami a kaszni alatt van, és egyébként a Teslának szerintem az önvezetés, meg az informatika, meg stb. Mellett egy óriási nagy vívmánya, az az, hogy hogyan építenek autókat. Tehát, hogy nem csak azt dobták ki egyik pillanatról a másikra, hogy hogyan kell egy autónak kinéznie, mármint, hogy felépítés technikailag, mert azért kívülről erősen autóformája van, még 2012-ben, tehát, hogy ugye egy nagy aksi középen, hát akkor még hol voltak ilyen autók? Sehol, senki másnak nem volt hasonló megoldás. Ugye a Leaf volt akkor még, meg még a Trió tagok voltak, ami elektromos autóban. Meg talán az i3-as BMW, vagy lehet, hogy egy kicsit később. 14-től jött a... Emlékszem, hogy volt talán 2014-ben az évautója verseny, és akkor volt a mezőnyben a Model S, a BMW i3, és akkor abban az évben talán a Peugeot 508 nyert egy dízelmotorral. Hát, hogy a 300. Vagy 308 egy 1.6 HD-vel. Mert volt abban a benzinmotor. De hogy akkor még csak 1.6 HD-vel érték. De viszont... Csak az évautója zsűri megvédése érdekében, hogy ott viszont előtte volt egy, azt hiszem, hogy Leaf nyerte meg előtte. A Leaf nyert, igen. És akkor ott elég... Meg utána az Ampera. És ugye az évautójának akkor, és szerintem most is szempontja az, hogy csak olyan autókat szavaznak meg, amiket lehet kapni abban az értelemben, hogy legalább egy hány ezer darabos gyártási mennyiség? Hát 5000 darab volt a gyártási mennyiség, meg az, hogy legalább 5 országba lehessen kapni. De ebből pont ott volt a probléma, hogy a Leaf egyébként úgy nyert, de ez csak utólag... Hogy ezt nem tudta, igen. Hogy nem tudta az 5 országot. Át voltatok verve. Át voltunk verve, ebből jó nagy botrány is lett, meg de érdekes módon akkor még a Leafnél abból is botrány volt, hogy egyáltalán hogy lehetett egy ilyen autót megszavazni, a villanyautókból úgy se lesz sem, mert ez is egy szar villanyautó. Na most utána az Ampera nyert, ez volt ugye, ami ugye nem villanyautó volt, de bár az Opel, ugye, illetve a Chevrolet ugye úgy hirdette, hogy ez egy villanyautó csak range extenderrel, tehát ez valójában az egy, szerintem az én nézetem szerint inkább egy hibrid volt, már ugye plug-in hibridnek kis minősítenénk, így visszamenőleg már. Úgyhogy egyébként lehet, hogy ez is benne volt, hogy két ilyen autó nyert, ugye oltári vihart kavart, hogy ebből nem lesz semmi. Bár én először talán lehet, hogy pont 13-ban láttam a Tesla Model S-et a Genfi autókiállításon, Csikóssal együtt voltunk éppen, és nagyon megcsodáltuk mind a ketten. Tehát ugye, és érdekes, hogy nem keltett visszhangot, tehát ott ugye voltak ott a nagy kiállítók, Mercedes, BMW, stb., ugye el voltak a saját helyükön, és a Tesla, mint új induló, fönn a polcon, az emeleten kapott kétszintes a Genfi autókiállítás, van egy alsó szintje, ott vannak ezek a tradicionális nagygyártók, és fönt vannak a kisgyártók, stb., és itt bújt meg a Tesla is, de igazából én mai napig úgy emlékszem, hogy nekem borzasztó tetszett. Tehát én azon csodálkoztam, hogy jé, itt egy ilyen no-name autó. Ugye, hát akkor még abszolút. Na, és mondom, és láttam, hogy van hátul csomagtartó, elől csomagtartó, belül akkor ugye ez a hatalmas kijelző. Tehát ez akkoriban, és abban a felhozatalban, tehát az a vicc, hogy tényleg hozzá kéne képzelni, csak már fogalmam sincs, hogy 13-ban milyen autókat mutattak be éppen, ahhoz képest valami olyan ellentét volt a Tesla meg a többi autó között, hogy az megfoghatatlan volt, ugye ez minket is úgy megragadott, de igazság szerint mi is úgy voltunk vele, hogy úgyse lesz belőle semmi. Ezt úgyse fogja senki megvenni. Hát ahhoz képest azért egy kicsit máshogy alakult a történet. Visszakötve ugye erre, hogy a mekkora különbség van, azért szerintem, jó, nyilván nekem ide húz a szívem, de hogy hasonlítsatok össze egy mostani Model Y-t gyártás technológiával bárki mással. Tehát, hogy most mindegy, hogy a koreaiakkal nézzük, a Nissanosokkal nézzük össze, akár BMW, Merci, stb. Vonalon. Tehát a mai napig, ha van is Frank, akkor az csak egy olyan valamik, az első csomagtartó, ugye azok nézők kedvére, akik nem tudják, hogy front.
front trunk összevonásból lett a frunk, tehát az első kofferrauma, hogy mondanák a Rotta. Szóval, hogy gyakorlatilag csak egy ilyen aprócska kis valami kényszer megoldás van, ha van, de egy csomóban meg még az sincs, tehát hogy ez abszolút nem jellemző, és hátul is egyáltalán nem arra törekednek, hogy a létező összes helyet odaadják a felhasználónak, hiszen az elektromos hajtásnak már nincs szüksége olyan dolgokra, amik ott foglalnák a helyet. Sőt, egy csomó olyan mai autó még mindig valami vegyes platformon nyugszik, és lehet belerakni dízelt is, benzint is, hibridet is, meg full elektromosat is. És az szerintem nem jó egyébként. Tehát, hogy ez mindig érződni fog ennek valahol a hátulütője. Tehát ugye egy BMW i4-esben a mai napig nincs frank, van kardán alagút, stb. Tehát, hogy 500 kilóval nehezebb, mint a vetélytársa. Ez így nehezen fog menni, és akkor még nem beszéltünk a pénzügyi oldalairól, hogy mit mennyiért tudnak gyártani, mekkora volumenbe, ugye mindenki Teslát akar, és hogy hány ezer darabot kell. Ez egy idézet volt még a műsor kezdete előtt a Mikitől. Szóval, hogy ez nehéz ezt így összehasonlítani, és én nekem ez az önvezetés mellett a másik olyan dolog, ami a mai napig megfog, hogy gyártás technológiában mennyire máshogy gondolják, hogy hogyan fogunk autót gyártani a jövőben, és nem csak gondolják a jövőben, hanem egy csomó mindent meg is valósítanak, mert igaz, hogy az Elon nagyon sok mindent megígér, és ugye azt mondjuk, hogy nem lesz belőle semmi, de én ezt nem mondanám, hogy nem lesz belőle semmi. Max abban az évben, meg azokban az években, amikor először mondta, nem lesz semmi, de hogyha hátrább lépünk és nagyban nézzük, akkor igenis lett belőle, ahogy te is azt mondtad még 2013-4 környékén, hogy ó, ez a kutyának nem fog kelleni, elektromos autót nem lehet gyártani profittal, meg hasonló ilyen mondatok. Igen, meg nincs töltőhálózat. Meg nincs töltőhálózat. Akkor ugye 13-ban semmi nem volt. Ugye ki az, aki először azt mondta, hogy srácok, ez csak úgy lehet eladni ennyire drága autót, hogyha egy komplex csomagot adunk. Tehát, hogyha azt mondjuk, hogy ez használható, és igen, be tudsz ülni Amerikába, és át tudsz menni Los Angelesből legalább Las Vegasig, később meg már esetleg a nyugati partról a keleti partra, és nyilván itt is ez. És nem az, hogy majd az EU, vagy valaki majd egyszer valami támogatásból majd megoldja, hanem igen, ezt így együtt kell leszállítanunk, mert csak úgy fog működni. Ugye ezen a héten volt híres, szörmentén kapcsolódik, a Motor egy írta meg, hogy a Tesla-é a világ második legöregebb modellpalettája, ami hát így tényleg, tehát hogy így rájöttek erre, hát nyilván nem egy óriási nagy megfejtés, mert ezt mi is látjuk, tehát ugye arról van szó, hogy nem az, hogy mondjuk van egy gyártó, akinek van egy modellje, ami mondjuk van 40 éve, mondjuk egy volt annak idején a Hindustan Ambassador, hanem hogy a gyártó összes termékét, ha nézzük, és összesítjük azt, hogy ezek átlagban mennyi idősek, akkor a Tesla a második helyen van. De mégis ugye folyamatosan frissül mögötte maga a termék, és ez is egyfajta gyártástechnológiai előny, hogy nem kell állandóan prészerszámot cserélni, meg gyártósorokat átállítani. Legfeljebb a gyártási időn belül egyszerűsítik magát a gyártási folyamatot, és ha jól sejtem, akkor a hamarosan érkező Model 3 facelift is részben erről fog szólni, hogy még egyszerűbbé teszik a gyárthatóságát, igen, és olcsóbbá. Igen, tehát én azt mondtam még egy jó pár perccel ezelőtt, hogy a 3-as és az Y máshogy között, hogy az Y az egy felfújt 3-asnak tűnik, de nem, mert az Y már gyártás technológiailag egy sokkal magasabb szintet képvisel, mint a 3-as. Ott már ugye ezeket használják, ezeket a présöntvényeket hátul mindenképpen, de most már azért egyre több helyen lesz majd jön a strukturális akupak, meg az első présöntvény is, ami egy teljesen más megközelítése az autógyártásnak, mint amit eddig gondoltak. És hát nem kell szerintem nagy látnoknak lenni, hogy a 3-assal is hasonlók a tervek, mert hát máshogy egyébként ekkora profitmarzsot, mint amit a könyvelésben látunk, azt máshogy nem lehet elérni, mint hogy mindent ennek rendelnek alá. Ugye ez ugyanakkor hátulütő is szokták mondani, de hát egy BMW-nél mennyi különböző extrát lehet berendelni, mennyiféle konfiguráció van, egyediség van. Ez így igaz nyilván, és hogy a Tesla meg inkább a volumenre koncentrál, és arra, hogy azt a pár modellt, amit tud, azt legalább le tudja gyártani, és még ugye így is valamikor több mint egy évet kell várni egy autóra. 11 hónapot. Akkor más volt a csapatban, aki több mint egy év, de... Van, aki még mindig vár. Én néztem. Tavaly novemberben rendeltem, ezt már többször elmondtam, és ugye nekünk is el kellett nevezni az autót, és pont a csajom jött rá, hogy 11 hónapja várunk, és az átviteli dátum az 11. hó 11-e volt 11 óra.
Hűha. Néztük a Stranger. Nem is igaz, ott álltál egy csomót az udvaron. Igen. Nem is lett 11 óra. Nem lett 11 óra, de a neve 11 lett. Mi így hivatkozunk rá. Egyébként azt az első világháború ért véget így. Igen? 1918. november 11. hó 11-én 11 órakor. Ez volt a megállapodás a harcoló felek között. Akkor volna még első világháború is a neve. Háborús veterán. Háborús veterán. Ha jól emlékszem, aztán lehet, szóval az egyik legfontosabb kérdés, amit próbálunk átugrani, mégis szerintem sokakat érdekelhet, hogy mi van a Szenikkel? Hát a Szeniket eladtam, de valami szintén. De hogy azután adtad el, miután megjött a Tesla, és egy kicsit még ott volt Tarcsiba, hát ha mégsem működik, és... Ott volt egyébként, a hármasnál ott volt, de nem azért, mert nem működik, hanem mert nekem van három gyerekem, és a hármas az határeset volt három gyerekkel, különösen amikor az ember mondjuk kempingezve indul el a horvát tengerpartra, és nem a hatótáv, hanem a pakolóhely miatt. Épp ezért Tarcsiba volt rakva, de amikor idén márciusban átvettem az Y-omat, utána lementünk abba kempingezni, és akkor a feleségem mondta, amikor beraktam a cuccokat, hogy ő ezt nem hitte volna, hogy ennyi cuccot belerakok az autóba. Hát az első és hátsó csomagtartó és minden rejtett zug tele volt, de befértünk, és akkor mondta, hogy jó, hát akkor most már semmi értelme a Szeniket itt tartani a garázsban, úgyhogy akkor eladtam. Volt nálunk nem olyan régen használt Eszten egy, nem tudom, hogy Espace volt, vagy Szenik volt, de valamilyen Renault, és megírta az Elvis Kristóf, hogy a srác, aki használja, az 3 éve boldogan és elégedetten jár a dízel Szenikével. Erre Marci kicsit ijetten felhúzta a szemöldökét, és azt mondta, hogy ajjaj, ez készül valamire. Nem vagyok egy ilyen Szenik és Espace rajongó, és van egy haldokló a telepen. Alapvetően szerintem egy céleszköznek teljesen jó. Hála az égnek, most már mondhatom nyugodtan, mert nem is kell lekopognom, hogy a franciás betegségek is elkerültek, tehát, hogy nem futottam bele semmilyen ilyen nem látott pofon, vagy nem várható pofonba. Szerettem, egyébként egy 7 személyes Grand Scenic volt, tehát, hogy nagyon sok hely volt benne, bár az is ugyanúgy 7 személyes, mint ahogy a Model Y majd egyszer lesz 7 személyes, szóval inkább 5+2 az a 7, de arra, hogy a foci edzésről, vagy bárhonnan a gyerekeket, meg a szomszédok gyerekeit is haza lehessen hozni, arra jó volt egyébként. 5 személyen meg van csomagtartó. 5 személyen meg van egy óriási nagy csomagtartó, igen. Akkor csak a jók mennek el, és a Scenic. Igen. De hogy folytassuk, Ákos felírta a következő témánkat, a tévhitek az elektromos autók kapcsán, hogy te, mint ugye a Tesla Master, egy csomó videót kimegy a YouTube-ra, kommentelnek, milyen tévhitekkel, ugye szerintem itt az elsődleges még mindig a hatótávpara, hogy úristen, megyünk az autópályán, megállunk, hideg van, kiszállunk, tél van, éjjel hal a család, és meg is fagyunk. Hogy mik a legnagyobb ilyen parák, amikkel találkozol, és megkérdezik? Mindenkinek parában, hát a hatótáv az biztos, tehát, hogy az tuti fölmerül, meg a hogyan fogom tölteni. Mind a kettőre egyébként a Teslának egyértelmű válasza van. Hatótávban nem azt mondom, hogy elértük azt, ami tökéletes, mert az én Y-om is különösen ilyen körülmények között, ami most kint van, tehát, hogy erősen mínusz, esetleg esik is valami, meg ilyesmi. Ott hiába hirdettük 500 kilométerrel egy autót a VLTP hatótávja szerint, az jó, az jó lesz az 250-nek is ilyen körülmények között. Azt úgy kell érteni, hogy az autópályán éjjel 2-kor full konstans autópályatempóval, tehát nyilván ez a majdnem a legrosszabb eset. De hogyha ezeket az ember lekönnyíti, ja, és a tölthetőség a másik. Tehát, hogy na jó, de hol fogok tölteni? Hát ott van a Supercharger hálózat, ami nem csak az, hogy ott van, hanem hogy működik. Mindig működik. Most ráadásul talán... még mindig ingyenes talán. Pest Magyarországon ingyenes, ez egy átmeneti állapot, ami tart 3 éve, vagy 4, vagy nem is tudom, mikor nyílt az első Supercharger. De hát ez nem normális egyébként nyilván, hogy ingyenes. Torzítja is egyébként erősen mind a használati statisztikákat, tehát, hogy egy csomószor látni olyan képeket, hogy jaj, sorban állnak megint fóton a teszlások, és hogy a sok ingyen élő, meg a stb. Van benne nyilván ez is, meg van benne egy csomó más is, de nyugaton ilyen sosincs, tehát, hogy ott, ahol fizetni kell érte, ott már ezzel nem találkoztam. És ami ennél sokkal fontosabb, nincsen app, nincsen semmilyen szórakozás, hogy ezt hogyan fogom elindítani, hogyan fogok fizetni érte, hogyan találom meg, stb. Beütöd akár több ezer kilométerre lévő célpontot, és az autó másodpercek alatt kiköpi, hogy akkor ezeken a helyeken álljál majd meg, ennyi százalékkal fogsz odaérkezni, ennyi percet töltsi, hogy a következő töltőig tudjál menni, ott pedig odaérsz, bedugod az autót, és tölt, és kész. És utána arra a bankkártyádra majd ráterhelik a töltés értékét, amint az elején fölvettél az applikát. Mert külföldön, Magyarországon még. És olyan a hálózat, hogy nem kell, hogy hívják ott használni, mert vannak ilyen
alternatív, nem tudom, hogy szabad-e mondani a nevét, de vannak ilyen számítógépről elérhető ilyen útvonaltervezők, kimondottan villanyautókra, ahol be lehet írni az autó típusát, és szépen ki megmondja bármire, tehát akár a Nissan Leafre, de akár a Teslára is, vagy akár még a Dacia Springre is, hogy hogyan lehet vele elmenni akár Münchenig. Hát kicsit lassú lesz mondjuk a Springel, a Springel igen. 20 kWh-s aksia van, vagy 24, de el lehet menni, tehát én egyébként kipróbáltam, marha vicces, hogy Bécsbe elmenni a Springel, az kb. 4 óra, amiből 2 óra a töltés, de több megállás. Jó, hát mert az szegény kicsi az aksi, de ezt nem is arra tervezték. Igen, tehát, igen. Ugye ez meg a másik óriási nagy probléma, és ez abszolút nem tévhit, hogy egy óriási nagy baja van az elektromos autóknak, az, hogy drága. Tehát, hogy ez tényleg normál nem. Tehát, hogy az, hogy a régen vettem 1 millió forintért egy használt autót, és az elmegy akármeddig és akárhova, és tudok vele nyaralni, menni, és stb., és nincsen hatótávpara, már ha kapsz ugye üzemanyagot éppen a kúton. De hogy ez igaz, hogy 1 millió forintért nem kapsz, nem hogy használható villanyautót, semmilyen villanyautót nem kapsz. Nem kapsz 1 millió forintért, és azok, amik annyira gondtalanul használhatók, mint egy Tesla, az meg bizony 20 millió forint fölött kezdődik. Ugye egy évvel ezelőtt ez még nem volt így, amikor még az ember eléggé figyelt és meg tudta rendelni olcsón a Model 3-at, ugye az volt 15 millió forint. Alig egy évvel, hát ahhoz képest, hogy mit nyújt ez az autó, és mennyire jó használható, ahhoz képest az árérték arányban egy nagyon jó választás volt. Persze nyilván 15 millió forint. Kellett hozzá 15 millió forint. 15 millió forint még mindig nagyon sok pénz, tehát hogy ez nem is 2022-ben a tesztlázás belépője egy 10 éves modelles 12, 3, 4, 5 millió forintért? Hát ez egy jó kérdés, hogy mit válaszol az ember. Azért azt hozzá kell tenni, és ezt teljesen aláírom, hogy akik mindig kritizálják a Tesláknak a minőségét, hogy hát azért a régi modelleseknél, de még az első generációs Model 3-aknál is, aminek még krómozottak a külső díszítőelemei, meg a belül csupa zongoralak, meg ilyesmi, az én Model 3-asom is ilyen volt. Hát ott azért érződik az amerikai építési minőség, azért ez most a mostani autókra már annyira nem mondható el, de ezt majd a Marci vagy cáfolja, vagy megerősíti. Én biztos vagyok benne, hogy nem vettem volna soha első szériás modellest. Láttunk többet is ott azért tényleg. Nem is az, hogy az illesztések, vagy a hézagok hogy álltak rajta, vagy a vonalai, hanem inkább az, hogy tényleg az ablak mellett a résen simán beláttál az utastérbe, volt egy 3 mm-es rés. Ahol nyilván a levegő is befúj. Meg az eső beesik. Meg beesik az eső, és azokkal menni is picit olyan volt, hogy csörgött, zörgött, úgy igaz, bár az is baromira ment, szóval a power akkor is volt. És akkor is tök felszerelt volt, szóval minden ilyen szempontból kielégítette volna bárkinek a vágyait, de egy picit az ülés még olyan gagyinak hatott, egy csomó kapcsoló ugye akkor még a Merciből érkezett, és így van. És ez is olyan furának érződött. A faceliftes Model 3 viszont már egy teljesen más világ. Én azt merem mondani, van a telepünkön facelift előtti, az sem olyan rossz már, de az amerikai gyártást azért még mindig még gyakorolni kell. Még gyakorolni igen, kell, és visszatérve arra, hogy ugye a modelles az egyik legrégebbi modell, azt még tegyük hozzá, hogy Amerikában nem úgy csinálják a gyártók, hogy akkor 5 évente kihoznak egy tök új autót, ugyanolyan név alatt, hogy akkor megérkezett az új széria, hanem ugye itt modellévek vannak, és régen is így volt, hogyha visszaemlékezünk arra, hogy volt a 68-as Cadillac, meg a 69-es, meg a 70-es. Vagy a Ford Mustang. Vagy a Ford Mustang, ez is pontosan azért volt, mert ők évente gyakorlatilag facelift-ezték ugyanazt a modellt, és akkor ezt évtizedekig képesek voltak. Nagyjából én ugye ezt látom a modellesnél is, hogy minden évben változik, vagy 2 évente változik a típus, jön a facelift, jönnek a második, harmadik generációs ülések. Így van. És akkor most átnevezték, most már van plaid, nem használják ezt az S100D-t, ugye a plaid lett a legerősebb. Hát igen, ugye volt P100D, aztán volt Rudicus Performance simán, és akkor most meg már a plaid. Ami egyébként persze mondhatnák, hogy hát megint azt a 10 éves formát akarjuk eladni, ami eddig volt. Ez igaz, mert egyébként a Pacer számot nem cserélték ki, ami az ajtót nyomja, mert ez pontosan ugyanaz. Ellenben, ami ott is a burok alatt van, az gyakorlatilag teljesen újra dizájnolták. Egy teljesen új motort kapott, teljesen új hőmenedzsmentet kapott, mert egyébként tényleg igaz volt az is, hogy a régi modellesek nem bírták a nyüstölést, tehát hogy az a párra gyorsult el, és nem lemerült, hanem túl melegedett, mert egyébként visszautalva ugye a Marci kérdésére, hogy mi a legnagyobb tévhit, hogy az a jó-jó csak egyenesben jó. Hát értem én, hogy nagyon rángatni kellett egy Porsche-hoz képest a kormányát a Nürburgringen, ugye itt ketten is vagytok ilyen pólóba, de azért
csak egy igen jó időt futott a plett, tehát hogy azért valahogy ott csak befordult, meg más tesztelők is mondták azért, hogy messze nem annyira rossz, még amikor a tappos edás volt ott is egyébként mondták, hogy nem gondolták volna, hogy kívül így megy, úgyhogy én nem tudok vezetni olyan szinten, ami ahhoz kellene. Szóval, hogy ez is egy ilyen tévhit, a másik meg az, hogy de hát hármat gyorsulsz és lemerül, nem, merül 3%-ot, tehát hogy az bírja, túlmelegedtek a régi modellesek, a mostaniak már egyáltalán nem. Tehát a pletbe is pont ez a nagy újdonság, hogy annyira jó a hőmenedzsmentje, hogy nyugodtan lehet gyilkolni lemerülésig szó szerint. Sőt, ugye a régi modelleseknél volt az a típus hiba, hogy be is ázott a motor. Vannak persze, a kilincsekkel is van ilyen, a hátsó motor az, amiről te beszélsz. Igen, a hengerfejes lesz a villanymotor. Igen. Igen, ugye ez is egy ilyen, vagy hát mennyire tévhit, hogy mennyire gondozásmentesek az autók. Nyilván azért sokkal kevesebbet kell szervízbe vinni, mint egy klasszikus autót, de azért kell. Tehát, hogy ez nem igaz, és nyilván mindig, mint minden konstrukcióban előjönnek idő után hibák. Bár az azt hiszem jelzések alapján megy, tehát nem úgy megy, hogy van egy kis abban, hogy 15 ezer kilométerenként szervízbe kell vinni az autót, vagy 10 ezerenként, vagy akárhány, hanem amikor érzékelsz valamit, vagy az autó maga jelez adott esetben. Így van, mind a kettő lehet. De egyébként hivatalos szervíz nincsen a Teslánál, tehát hogy olyan előírás, hogy 30 ezerenként vidd be, nincsen. Semmi ilyesmi nincs. Nyilván egy idő után majd fékfolyadékot kell ellenőrizni, hiszen keveset használjuk a féket, mert a motorokkal lassítunk. Azt meg írja a szervizkönyv, illetve a manuál, hogy 2 évente javasolt a fék. 2 évente egy átnézés, de nem az, hogy... Hát de a fék... Mit mondtunk a múltkor? Nem fékolaj, fékfolyadék. Fékfolyadék, igen. Fékfolyadékot 2 évente illik lecserélni ezt tovább. Meg hát nyilván ugyanúgy polenszínű van benne, meg az ablakszörű lapát. Akkor a gyertyákat is. És az olaj. Na és akkor mennyi pénzből lehet beleugrani a legolcsóbb, már elég jó használt Teslába? Hát szerintem az valahol 15 környékén kezdődnek az első 15 millió forint. Tehát, hogy mai áron. Lassan, most lehet, hogy ugye nagyon elment a piac, volt azért majdnem már 10 millió forint környékén is modelles, amikor 15 millió volt az új Model 3. Ha egyébként valaki modellesben gondolkozik, én abból is az első faceliftes változatot ajánlom. Az könnyű megismerni, mert az talán, ahol egyedül tényleg változott jelentősen az autó kinézete, ugye eltűnt az a nagy műanyag betét az elejéből, és helyette kapott egy teljesen új maszkot, ami egyébként azóta is használják. Úgyhogy az könnyű megismerni. Ott azért már sok mindent javítottak. Tehát, hogy ott azért már sokkal jobb az akutechnológia, egy csomó minden azért. De az ilyen 2017, ha jól emlékszem, nagyjából. Igen, és keringenek mendebondák arról, hogy vannak olyan, illetve pontosabban vannak is olyan Teslák, amik egész életükben ingyen tölthetők. Ez egy promóció volt még az elején. Így van. És hogyha valaki nézi a Tesla hirdetéseket, akkor találkozhat olyanokkal, hogy free lifetime supercharging, meg free shoots, stb. És egyébként ez marad is, de jól emlékszem, de javíts ki, hogyha nem, akkor ez a 2017 második hói megrendelt áprilisig megrendelt autókra vonatkozik, és szerintem arányaiban azok a legdrágábbak, de mégis azokat éri meg a legjobban megvenni, amiket Balázs is mondott, hogy a modellesből a faceliftes, ami 17 talán elejétől. Igen, van egy-kettő olyan nagyos peckó, ahol milyen arany találat, tehát hogy még ingyen tölthető, de már az új faceliftes, igen. De ebből nagyon kevés van, és épp ezért az áruk is sokkal magasabb. Tehát, hogy ez az ingyen töltés is olyan egy kicsit egyébként, hogy szerintem túl van misztifikálva, tehát hogy azért attól függ persze, hogy használják, és akkor tévhit, egy másik tévhit, ahogyan fogom tölteni. Na nem az út közben, mert azt tisztáztuk, hanem otthon. Tehát, hogy az tényleg ma is igaz a mai napig, hogy annak éri meg az elektromos autózás, aki otthon tudja tölteni, mert az a kényelmes. Tehát, hogyha hazamész, akár hány százalékkal bedugod, reggelre föltöltve vár. Ennél kényelmesebb nincs. Aki ezt már nem tudja, annak nyilván utána kell már járni, hogy akkor hogyan fogja tölteni, biztos, hogy drágább lesz, nyögvenyelősebb lesz, stb. Úgyhogy ez is egy olyan tévhit, hogy hogyan kell tölteni, de visszautalva arra, hogy a free supercharger, hogy az, aki viszont így használja az autót, hogy otthon tölti, az valójában a töltések 10%-át, 20%-át fogja superchargeren tölteni, az kiszámoljuk, nem biztos, hogy megéri azt az extra felárat, amennyit most kérnek egy free supercharger-es autóért, vagy épp ezért mondjuk egy régebbi modellest választ, mert hogy az még ingyen töltős. Inkább választanék egy nem ingyen töltős, de már modernebb architektúrájú autót. Még, de aztán kiderül majd, hogy mennyi lesz az áram. Is lehet. Még a töltésre visszatérve, szerintem most lassunk el egy tévhitet, ha nem mondok nagy marhaságot. Szerintem a kívülállóknak az a problémájuk, hogy ők azt hiszik, hogy a villanyautót úgy kell tankolni, idézőjelben persze, mint a benzines, tehát lemerül a tank, és teletankolom.
Na most szerintem a villanyautót pont nem így használják, hanem az ember megy vele, legalábbis én biztos nem így használnám, meg amikor nálam van tesztautó, nem így használom, hanem megyek vele, mondjuk egy nap megyek 50 kilométert, elfogy belőle mondok egy marhaságot 10 kilovattóra, vagy 5, inkább 5, akkor fogom magam, feldugom töltőre, és azt a 10, tehát amennyit akkor fölvesz, hiszen ha nem akarok messzire menni, akkor nekem bőven elég minden nap csak azt visszapótolnom, amit aznap elhasználtam. Tehát nem kell állandóan abba gondolkozni, hogy jaj, hol fogom tele tölteni az autót, mert nem kell feltétlenül tele tölteni, akkor töltöm tele, mondjuk, mert hosszabb távra akarok elmenni. Közben bőven elég ilyen kisebb töltésekkel, ezért lehet például úgy használni a villanyautót, mondjuk nem biztos, nem tudom, hogy Teslát is lehet-e így, de gondolom, hogy igen, hogy ha elmegyek például vásárolni valahova, és ott van egy töltő, ott is földugom, egy kicsit még töltődik az autó, akkor is gyűjtök bele egy kis kilométert, aztán megyek tovább, és így tovább. Tehát nem az a fajta tankolás történik, mint egy benzines, vagy egy dízel. Igen, de nem az, hogy beülsz az autóba, elmész a töltőhelyre, és akkor ott kivárod a lassú töltést, mert hogy az órákig tart, mert nyilván nem így kell használni, sőt, kifejezetten gyors töltőt csak akkor érdemes használni, hogyha úton vagy, és a gyors továbbhaladáshoz. A többire meg vannak ezek, amit te is említettél, hogy akárhol vásárlás, stb. Közben én pont tegnap jöttem haza Passauból, Németországból, és akkor mondhatnánk, hogy 5-ször töltöttem közbe az autót. Persze ebből volt egy, ami valódi supercharger volt, meg a győri supercharger, azt hiszem, ha jól emlékszem, 14 percet összesen, mert hogy ott se kellett teletölteni, ugye, tehát, hogy ez is fontos, hogy én nem akarom ott megvárni, ameddig tele lesz az autó, nekem ott annyi energiát kell vételezni, ami a Győr-Budapest szakaszhoz elegendő. És utána majd hazajövök és bedugom a konnektorba, tehát, vagy a háromfázisú konnektorba, hogyha nagyobb teljesítmény. De ez is egy ilyen tévhit, hogy hát majd, ha mindenki elektromos autót fog használni, akkor vége az áramhálózatnak. Akkor nem kell majd fűteni, mert melegszenek a kábelek. Megmelegszenek a kábelek. Nyilván ez egy fontos, hogy olyan helyen töltsünk, amit ismerünk, mert akkor melegedhetnek a kábelek, és lehet belőle gáz. Viszont az abszolút igaz, amit te is mondtál, hogyha átlag 30-50 kilométert mész el, az alatt használ nagyjából 10 kWh, az a szám stimmelt, különösen így télen, azt visszatölteni egy sima konnektorból is 3-4 óra alatt van, ami semmivel nem nagy megterhelés, mint amikor egy indukciós tűzhelyen főznek. Tehát, hogy... Vagy ha nem olyan nagy az akkumulátor, a Karotta lepett meg ezzel a kijelentéssel, ugyan most ő vette egy Ionikot, és egy megint más megfogalmazás volt, bár ez nem egészen az a stratégia, amit én próbáltam mondani, de ugye az Ionikban nem is a nagy az aksi, hogy olyan autója van, aminek minden reggel tele van a tankja. Így igaz. Tehát ez meg a másik, hogy ez is egy módszer, hogy mert ugye ha azt is lehet, hogy folyton teli tankkal járni, valaki így akar, de akkor is ugyanaz a történet, hogy megyek egy kört, amennyit egy nap lezavarok, 50-100 kilométert, este földugom töltőre, és akkor reggel megint tele van, de gyakorlatilag megint csak annyit pótoltam vissza, mint amennyit elhasználtam. Hogy ezt aztán teletankra teszem, vagy közben, a dolog lényege én szerintem, hogy máshogy kell egy kicsit gondolkozni. Igen. Tehát, hogy én is úgy jöttem vissza, mert azt nem fejeztem, hogy két töltés volt, a másik kettő az olyan volt, hogy miközben sétáltam a passzaui meg a bécsi karácsonyi vásárba, olyan helyen álltam meg, hogy földugtam egy sima AC töltőre, és az alatt az egy másfél két óra alatt kényelmesen például annyit magához szedett, hogy egy supercharger-t már ki is hagyhattam, mert hogy pont eljutottam a következőhöz. Tehát, hogy igen, ez egy teljesen más nézőpontot kíván. Hogy visszatérjünk egy picit a senyvedő passzaui nyugatból Magyarországra. És szemléltessük egy kicsit a hallgatóknak. Én ugye most már lassan egy hónapja vagyok Tesla tulajdonos, egy alapmodell 3-ason van ez ugye a kis akkumulátoros. És kis, ugye hát a Karotta Ionic helyhez képest egy bődületes méretű akkumulátor. Teslás viszonylatban ez egy kicsi. Igen. És az első útunk, ugye ilyenkor mindenki elkezdi tesztelni, én is teszteltem, és Balatonvilágosra vezetett, ahova 100%-ra feltöltött aksival indultunk el, és nagyjából olyan 4 fok körül lehetett a külső hőmérséklet, 130-140-nel haladtunk az autópályán, ahogy éppen a forgalom engedte, és így 100 kilométer után 70%-kal érkeztünk meg, ami szerintem egyébként nem rossz. Ott bedughattuk volna tölteni, rokonlátogatás volt, stb., de nem tettük, mert pont arra voltam kíváncsi, hogy mi lesz, hogyha tovább megyünk, és visszafele már a német autópályán jöttünk egy nagyobb tempóval, és... Ha már Passau, ugye? Igen. A magyar passzó, igen. Igen, és akkor és benyomtam az előfűtést is. Ugye tudni kell, hogy amikor supercharger-re mész, akkor be lehet a naviba ütni, hogy éppen oda tartasz. Ilyenkor előre felfűti az akkumulátort, hogy amikor elkezdesz tölteni, akkor a lehető legnagyobb sebességgel töltsön. És azért ez még levesz egy, szerintem egy plusz 20%-ot simán.
Vagy hát, mármint nem 20 ezernyi töltést, hanem a fogyasztáshoz. Hanem a fogyasztáshoz képest, igen. Igen. És akkor talán ilyen 27-28%-kal érkeztünk meg Török Bálintra, az Osan, az ugye ott van pont az M7 mellett egy ilyen töltő. Bedugtuk tölteni, bementünk az Osanba, megvettük, ez vasárnap este volt, megvettük a következő hétre a reggelit, meg amit gondoltunk egy 20 perc fél óra alatt, mire kimentünk, 100%-on volt az aksi. Úgyhogy nagyjából ezt tudom elmondani. Volt még egy szegedi trippünk, ahol lementünk Hódmezővásárhelyre, először autópályán, aztán közúton, és akkor elmentünk Szegedre, ott megdurantottuk, és hazafelé gyakorlatilag a megengedett 130-al jöttünk. A német pályán. A német autópályán, és utána egyébként Szigetszentmiklóson pont össze is futottunk a Balázzsal egy gyors töltésre. Nekem az a stratégiám, hogy hétköznap otthon felcsepegtetem ilyen 8 amperes sebességgel, amit elhasználtam aznap, és ez tökéletesen működik is. Ugyan, hogyha említette. Hogyha vidékről érkezem, és az akkumulátor már 50% alatt van, akkor azt feldurrantom egy Superchargeren, majd otthon a maradékot rácsöpögtetem éjszaka is. Igen, mert ugye itt a hatótáv kérdés, még ez is a nagy probléma, hogy minden hatótáv 100-0-val van számolva, de a valóságban soha nem úgy használjuk az autót, vagy nagyon speciális esetekben, nekem volt már egyébként ilyen utam, de alapvetően mivel 80% fölé tölteni nagyon lassú, ezért azt útközben nem használjuk, és hát azért a nagyon hardcore usernek kell lenni, hogy valaki 0%-kal merjen odaérni egy töltőhöz, tehát hogy inkább 10%-ra szoktak lőni, így marad valójában 70%-nyi olyan kapacitás, amit ki lehet használni aktívan egy road trip során. Persze teljesen más az, amikor le kell ugrani a nagymamához vidékre, és úgy adja ki, hogy a 100% pont elég, mert ha nem kell megállni közbe tölteni, akkor ki lehet használni a 100%-ot. Visszatérve még a karottás Ionikos dologra, egyébként ha valaki nem Tesla, az az Ionik egy nagyon jól sikerült autó. Ahhoz képest, hogy kicsi az akkumulátor benne, nagyon jó a fogyasztása, mert egy nagyon aerodinamikusra és könnyű, különösen ebben a mostani mezőnyben kifejezetten könnyű autó, és egész jól tölthető is, tehát hogyha le is merül, akkor ez a pici aksi is viszonylag gyorsan föltölthető. Tök érdekes, hogy visszalépés például az ő nagyobb tesója, tehát a 38-as például már sokkal rosszabb, mint az elődje. Ez egyébként nagyon fura a többi vetélytársnál, hogy lehet elrontani azt, amit egyszer már jól csináltuk, és megvolt rá a megoldás, és mégis oké, beleraktunk egy nagyobb aksit, de viszont a töltése, a gyors töltése az csapnivaló lett. Tehát, hogy, és utána megkiadtunk egy Ionic 5-öt, ami meg hát akkora, mint egy szekrény, és zabál mindent, ami csak létezik. És elvileg gyorsan tölthető, hogyha például működnének benne ilyen funkciók, mint amit említett a Marci, hogy fölfűti előre az aksit, mert hogyha nem, akkor nesze neked 18 perces töltés. Tehát, hogy azon a 3 töltőn, ami van összesen Magyarországon. Azt akartam még kérdezni a Balázsról, hogy neked, illetve veled történt már olyan, hogy kifogyott valahol az áram, és ilyen haltál? Nem. Nem, mindig leértünk mindenhova. Érkeztem már 0%-kal töltőhöz, tehát, hogy volt már erre példa, de egyébként inkább az is tudatosan volt 0%, tehát, hogy mert egyébként ha az autópályán egyrészt megfagyni se lehet, tehát egy mai hőszivattyús autó nagyon-nagyon sokáig tud fűteni álló helyzetben, hogyha van megfelelő töltöttség, és nem 100%-ra kell gondolni, hanem pár százalékot használ. Van egyébként ilyen tesztem is, én aludtam is benne, meg ilyesmi, nagyon sokáig lehet. Tehát egy éjszaka alatt, ha jól emlékszem, valami 10-valahány%-ot merült egy külső 3 fokba, tehát hogy nincs ezzel semmi probléma. Másik meg, hogyha véletlenül valaki elkottázná, mert ugye azt is szokták mondani, de hát kannába lehet hozni benzint, még elektront nem. Egyébként vannak már rá megoldások. Akkumulátor. Ilyen banyatangszerű akkumulátorral. Az Ocean Parkolóban megjelenik majd a HTO helyett, a HTE. úgyhogy ez is létezik, de egyébként csak lassabban kell menni. Tehát, hogy, és nem 90-nel a kamion mögött, mert ugye ez is minden második komment szerintem az összes létező elektromos autós tartalmak alatt, hogy persze már majd 90-nel a kamion mögött. Igen, fűtés volt, nélkül a fűtés külső nélkül nagy kabátban. Igen, vannak ilyen autók, amivel csak így lehet megoldani, például az első generációs Leaf-ek, meg stb. De azért egy mai modern villanyautóra. Jó, hát de hát a C0 könyörgöm, az nem is erre van tervezve. Igen. Tehát, hogy és a Leaf is határeset, tehát az első 24 kWh Leaf, meg stb. Hát ezek nem arra vannak tervezve. Valahol ilyen 50 kWh környékén, 50-60 kWh környékén kezdődik az első szabadon használható villanyautó. Csak hát sajnos ez nagyon drága. Egyébként, ha megfagyásnál tartunk, én szerintem sokan azért szeretik a villanyautókat, legalábbis akiket én ismerek, mert hogy egyből adnak meleget.
Tehát akár... És egyből lehet nyomni nekik. Egyből lehet nyomni nekik, de az is, hogy előre tudja fűteni az utasteret. Tehát igen, akár úgy, hogy fönn van a töltőn az autó, és akkor ráadásul a 230 voltból fűti előre, igen, az utasteret, és úgy tud beszállni az autóba, nem kell kapargatni az ablakot, stb. Meg amelyik nem, az meg akár saját akkumulátorról is, ha tudja, hogy ugye be lehet állítani, és úgy, mint régen az állóhelyzeti fűtés volt, amikor igen, a benzint csak akkor az vagy gázolajat égetett, Kályhaot dolgozott. Kályhaot pufogta ki magából a kis benzinfüstöt a kis kipufogóján, de ő nem pufog, hanem szépen elő. Igen, ezt nem kérdeztétek, hogy miért, mi az, ami a Teslában még esetleg megfogott, a többek között ez például. Tehát az, hogy bármikor lehet hideget, meleget csinálni az autóban, és nem a nyári felforrósodott utastérbe kell beülni, vagy ilyenkor télen. Igen, mert elő lehet hűteni. Télen nem kell az összes gyereket nyakig beöltöztetni azért, mert az óvi járatra fölkészülve, úgyhogy ez az egyik nagy előnye, amellett persze, hogy gyors, meg nekem a geek faktorság abszolút. Hát, hogy zöld, de ez egy jó kérdés, erről biztos egy komplett adásnyit tudnánk beszélgetni. Nyilván erről is megoszlanak a vélemények. Az enyém fehér. Mind nagyon sok autó manapság. Neked se volt már pénz színre? Bevallom, az volt, én már lemaradtam a 15 milliós vételáról egy 3 nappal, és akkor pánikból. Hát nem is pánikból, igazából félállomban vasárnap délután egyebéd után rendeltem. És akkoriban még futott ez az elektromos autó támogatás sztori, de éppen nem volt meghirdetve, hogy csak annyit árultak el, hogy idén még lesz 2, és akkor... Aztán nem lett. És ez mindig az alapmodell legolcsóbb kiadására volt érvényes, vagy az fért bele, és akkor azért nem variáltam rendelésnél, mert úgy voltam, hogy hát a bevezetik, és akkor azt mondják, hogy aki még nem vett át, arra lehet alkalmazni. Hát ez nem jött be, és egy évet vártunk rá, és mind utólag kiderült, hogyha rendeltem volna valami különleges szint, vagy fehér utasteret, vagy más felnit, akkor még talán előbb is megjött volna. De csak talán. Viszont az ismerek ilyet, ezért így rárendelt az autó, tehát ez egy kicsit anomália a Teslánál, hogy hogyan veszed meg az autót. De ugye igen. Igaz, nem kell sokat fizetni előre, de azért ezek tényleg megvoltak, hogy nekem is volt ismerős, aki így direkt felextrázta az autót, pont ezért, mert ő is már hallotta, hogy hamarabb meg fog jönni, aztán ez nem ment olyan simán. Megérzem, ugye ebbe is teljesen más a Tesla, tehát hogy mondjatok még egy automárket, ahol vasárnap félállomban lehet rendelni egy autót, gyakorlatilag némi túlzás előleg befizetése nélkül. Tehát, működik a rendszer. Filléres tétel, és a másik meg, hogy és tartották az árat egyébként le a kalappal előtte. Igaz, hogy egy évet kellett rá várni, de azon az árat kapta meg, amikor megnyomta, akkor is, hogyha közben ugyanez az autó 22 millió forint most már, vagy 21,68, valami ilyesmi. Tehát, hogy másoknál csak azt hallottam egy csomó fórumban, hogy hát igen, ígérték, hogy majd jön az autó, de nem tudják megmondani már, hogy mennyiért. Tehát, igen, hogy majd egyszer lesz. Ja, és az extrákból is lehet, hogy ez hiányozni nagyon fog. Nagyon sok márkánál probléma. Igen, ez igaz mondjuk különben. Csak hát itt meg az a másik, hogy ugye nem jött meg az autó, nem jön meg mondták, hogy jön, aztán visszamondták, hogy mégse jön. A kommunikáció botrányos, ezt aláírom, tehát, hogy ez... Még jó, hogy a számítógépes rendszerek jól működnek benne. Mert néha az se, tehát, hogyha hallottam már Én arra az esetre gondoltam, amikor ilyenek működnek, hogy valakit, mondjuk ez megint amerikai történet is, lehet, hogy már meséltem is, de nekem akkor is nagyon tetszett, hogy valakit így fölhívtak a Teslától, volt egy sima Tesla felhasználó tulaj, és ezt csak megcsördült a telefonja, fölveszi, és mondják, hogy a Teslától vannak, és időt szeretnének vele egyeztetni, akkumulátor, a 12 voltosak kisaksit kéne kicserélni benne, a normál akkumulátor mikor jöhetnek? Hát, hogy minek kéne jönni, az akkumulátor tökéletes, semmi baj nincsen. Mondták, hogy igen. De hát ugye így van, pontosan ezt mondták, ők nézik a központba, és az a tapasztalat, hogy az akkumulátor olyan jeleket ad magából, és jönnek be a központba ezek a jelek, és ha ilyen jelek jönnek, az a tapasztalat, hogy ilyenkor már az akkumulátorok azért 1-2 hónapon belül biztosan kifekszenek, szóval kérdezik, hogy mikor jöhetnének kicserélni az akkumulátort házhoz, tehát ugye Amerikában ez volt a poén, hogy is lesz. Ilyen furgonokkal házhoz mentek javítani. Ami megint csak egy másfajta. Ez is egy vicces, hogy számtalan ilyen kép van, hogy a mai napig, bár vannak már modelles autók, tehát szervizautók is, de van számtalan dízel furgon, mert például egyébként furgont nem gyárt a Tesla. De kamiont már végre igaz, hogy 5 évvel ezelőtt ígérték meg, de elkészült, megcsinálták. Tehát, hogy igen, maradt-e valami témád? Igen, mindjárt nézem. Szerintem kezdjünk belemenni a víziókba. Ha már villanykamion, ugye személy, megcsinálták, most már eladtak belőle talán 100 darabot, vagy nem is tudom mennyit. Azt nem is tudjuk, hogy mennyi. Vagy 500-at. Megre, de 2-t biztos átadtak a Pepsi-nek, hogy mennyi lesz ez. Futott 800 kilométert, ugye egy töltéssel, tehát elvileg most már akár hosszú távú, rendes,
nemzetközi kamionozásra is alkalmas lehet, tehát a sofőrnek a 8 órás vezetési idejét már ki tudja aksiból gazdálkodni. Az a más kérdés, hogy utána hogy töltött föl, de ugye erre is megvannak ezek a megacharger-nek hívják. Igen, megacharger, mert hogy 1 megawatt fog tölteni, már behorpad. Ott már tényleg behorpad paks, tehát hogy az már tényleg az a kategória, de ugye erre is van egy megoldás, hát akkor egy megapakkot kell mellé rakni, amelybe ideiglenesen tároljuk az energiát. Ugye szép lassan föltöltjük az akkumulátorpakkot, és amikor jön, akkor hirtelen egyik aksiból a másikban nagy tempóval át lehet. Amúgy nekem az volt a vízió. Nem fejezted be a víziós kérdés. Mondd csak végig. Ja, én csak annyit akartam, hogy nekem a saját vízióm, hogy pont a kamionoknál talán jobban meg lehetne oldani, amit a személyautóknál nem, hogy csere akkumulátor van. Az első modelles így készült már, és elvetették. Mármint, hogy nem kellett a kutyának se. Igen, de a kamion az más. Ennek hosszasan lehet magyarázni, hogy nagyon nehéz, sok probléma van, ugye ezek folyadékhűtésesek, tehát hogy nagyon nem egyszerű. A NIO ugye megcsinálta, majd meglátjuk, hogy hosszú távon ez mennyire fog működni, de a víziók. Meg azért azt megnézném, hogy az útszélén ott kicserélik hát azt hiszem, hogy 5,5 tonna az az akupak. Hát ugye ez is érdekes, hogy bemutatnak egy kamion. Borsodban megoldják. 10 perc. De senki nem mondta meg, hogy pontosan mekkora aksi van. Valahol 900 kWh-ra satszolják, és igen, az azt jelenti, hogy valahol 5 tonna környékén lehet a súlya, mert az majdnem 10 akupak mostanság. Szóval te mikor... akkor vegyük ezt három részre, hogy az egyik ez a villanykamion téma, a másik, hogy jönnek-e a kínaiak, és itt az elektromos autóikkal lerombolják-e a piacot. Ha már a NIO-t, igen, ha már a NIO-t, abszolút egy nagyon jó példa erre. Illetve a harmadik ugye az önvezetés, ami szintén ilyen. Te sorrendben hogy látnád ezt a hármat, hogy melyik valósulhat meg először, és megvalósul-e mondjuk a kínai hatalomátvétel, vagy a villanykamion koncepciója úgy nagy általánosságban? Hát szerintem a villanykamion az, ha kiépül hozzá a töltőhálózat, akkor lehet egy jó megoldás, bár nem vagyok róla meggyőződve, hogy ezt kell erőltetni, tehát ugye a rollát elég régen föltalálták, hogy rakjuk föl vonatra az árut, tehát hogy miért kéne ekkora hatótávú kamionokat gyártani, az biztos, hogy viszont napi terítésben meg egyértelműen egy jó megoldás, ugye számtalan futárcég is már itt Pesten is használja ezeket, ugye nyilván sokkal kisebbe, de megcsinálták, tehát hogy működik. Az is biztos, hogy volt egy graf, ha jól emlékszem, bár összesen az autók 1%-a, vagy járművek 1%-a kamion Amerikában, viszont a szennyezésnek a 20%-áért felelnek, hiszen nagy fogyasztással és nagyon sokat mennek, és ráadásul mindenféle mással meg a 30%-áért. Úgyhogy szerintem ez ilyen szempontból viszont jó megoldás lehet. A hidrogént nem említettük, nyilván erről nagyon sokat lehet beszélni. Valószínűleg pont az ilyen helyeken a hidrogén is egy életképes alternatíva lehet. Személyautókban nem hiszem, tehát ott sokkal egyszerűbb máshogy. Önvezetés és kínaiak. Hát én az önvezetés venném előre, mert abban talán több információm van, meg több gondolatom. Szerintem meg fog valósulni, hogy mikorra, az egy jó kérdés, és itt a megvalósulásnak is egy olyan nagy kérdése van, hogy a rendszer tudja majd, és megoldja az esetek 90%-át, egész biztos lesznek balesetek, hiszen az ember is hibázik. Az Elon is maga is azt mondta, hogy az a cél, hogy elsőre ugyanolyan biztonságos rendszert csináljunk, mint az ember, ergo igen, balesetezni fog is kilométerenként, majd 10-szer jobbat, majd 100-szor jobbat, de ugye nem lesz tökéletes rendszer, és akkor mi lesz a jogi környezettel. Tehát szerintem a szoftver és a hardware az el fog készülni, de az, hogy ezt tényleg használhassuk úgy, hogy itt most akár sörözhetnénk az asztalnál, és utána beülhetnénk a Teslánkba és hazavizet, na ez szerintem nem holnap lesz, még Amerikában sem, hát aztán az Európai Unióról meg nagyon hosszasan lehetne mesélni, úgyhogy szerintem ez lesz, hogy tényleg elég lesz a kamera, vagy valami más megoldás kell, ezt majd meglátjuk. Az biztos, hogy a Teslának az a megközelítése, hogy ő hát nem az első modell sem, mert az 2012-ben még nem volt, ilyen 2016 környékén kezdték az első autopilotos saját rendszert, azóta gyűjtik az adatokat és a valós adatokat a különböző világban történő eseményekről, ami viszont egy óriási kulcs. Tehát, hogy anélkül szerintem itt nem lesz megoldás, ezt nem lehet szimulálni, meg semmi ilyesmi. És akkor az utolsó kérdésedre, hogy mi lesz a NIO-val és a többiekkel. Ezt pont talán Marci veled beszéltük, vagy nem is emlékszem, hogy
értem, jönnek a kínaiak, biztos, hogy egyébként az a kínai már nem az a gagyi fröccsöntött kínai, amit sokan azt mondják, hogy de hát az kínai az egyenlő gagyi. Nem, ez nem igaz, ők nagyon is tudnak minőséget gyártani, hiszen a kínai Tesla gyárba készülnek a legjobb minőségű autók, még jobbak, mint a német berlini gyárban jelen pillanatban. Viszont az a kérdés, hogy mire ide jönnek, akkor mibe fognak kerülni, hogyan lesz nekik szervizhátterük, és egy csomó ilyen, mert addig, ameddig megközelítőleg ugyanannyiba kerülnek, mint az ismert nagy márkák, addig szerintem a kínaiaknak ilyen szempontból nincsen esélyük, plusz persze itt lehetnek mindenféle világpolitikai dolgok, védővámok, stb., hogy hogyan lesz. Viszont lehet egy óriási nagy veszte az európai autóiparnak, ha nem tudnak mennyiséget gyártani. Tehát, hogyha egyszerűen lesz kereslet, mert mindenki villanyautót akar, vagy azért, mert a gazgalád EU azt mondja, hogy mostantól csak a villanyautó lesz jó, mert azzal lehet csak teljesíteni a normákat. A 35-től csak az lehet. Vagy egyszerűen csak rájönnek, hogy egyébként tényleg a napi életben egy nagyon jó használható alternatíva, és egy csomó olyan dolgot, amit eddig nem gondoltunk az autózásról, azt hozzáadhat, nem csak elvehet. Akkor viszont lehet, hogy a kínaiak fognak jönni, mert azt mondják, hogy ja, hát mi tudunk itt több millió autót gyártani, nem probléma, nem azon gondolkozunk, hogy hát elvileg építünk egy gyárat, amit mi aztán mégse, vagy akkor hozzátoldunk, meg el kéne forgatni, a Volkswagennek a legutolsó terveire próbálok itt utalni, szóval így nehéz lesz. Tehát, hogyha nem készülünk erre föl, akkor nagy bajban lehet az európai autógyártás, ami viszont meg nagyon fog fájni gazdaságilag. Hát mondjuk annyi van, és pont minket érint, hogy ugye hír, hogy a kecskeméti Mercedes gyár abszolút át fog állni villanyautógyártásra, hogy a BMW gyár Debrecenben az kimondottan villanyautógyárnak épül. Itt fognak ugye aksit gyártani, és a CATL-esek. És ott lesz mellette a két hatalmas, igen, és ott lesz mellett a két hatalmas akkumulátorgyár, az egyik az a CATL, vagy én nem tudom, hogy hívják, meg igen. Még egy, de most azt nem tudom, hogy az kicsoda. Nem tudom, a BYD is. Nem, koreaiak, a másik az azt hiszem koreai gyár lesz. Mert ki Koreán kell aranyat lel. Vagy akkumulátort. Én egész egyszerűen azt gondolom, illetve látok egy párhuzamot a 2007-ben az Apple és a többi telefongyártó, valamint a Tesla és a többi autógyártó között, hogy ugye bemutatták 2007-ben az első iPhone-t, akkor még mindenki húrogott, hogy soha nem fog olyan telefont venni, ami nincsen gomb, és amúgy is lemerül, és szar a Bluetooth, és amúgy is hogy néz ki. És akkor egy idő után mégiscsak elkezdték vásárolni az emberek, mert óriási hype volt körülötte, és a többi gyártó is lassan rájött, hogy... Hát meg rájöttek, hogy használható. Hogy ilyet kell gyártani. Megint egy másik megközelítés. És azóta eltűnt a Nokia, ami szerintem 2007-ig elképzelhetetlen volt, hogy eltűnjön a piacról a Nokia, vagy az Ericsson, vagy a, hát nem olyan nagy gyártó, de a Sagem, Motorola, stb. Sharp, ezek eltűntek teljesen. És a helyüket átvették ugye a Xiaomi, Samsung, és nem is tudom milyen ilyen. Hát a Huawei volt ugye, aztán ugye az Európában már, és Amerikában mondták, hogy nem annyira jött én össze. Én egyáltalán meglepődve hosszú távon, hogyha az európai autógyártók eltűnnének előbb-utóbb, vagy a nagy részük, akik nem mondjuk a Ferrari vagy a Porsche, akik valamilyen szinten exotikus autókat, vagy nagyon különlegeseket gyártanak, hanem mondjuk egy Volkswagen úgy járna, mint a Nokia. Én a Volkswagennek nagyon szurkoltam egyébként, csak hát kirúgták ezt az egyedüli embert, aki szerintem hitt ebbe a vízióba, a Herbert Disztát, hogy ő szerintem nagyon hitt benne, én az új vezetőben nem látom ezt a potenciált. Újra a TDI-ket. Igen, tehát hogy tehát ugyanez volt a gyáros sztorival, tehát ott már megvolt, hogy akkor már építjük az új gyárat, meg ilyesmi, és akkor most megy a visszakozás, hogy de csak később, meg ugye, hogy le van-e maradva a többiek, vagy nem, persze, mert belső minőségileg a Tesla az nem fog egy nagyot alkotni, de gyártás technológiában, szoftverben, stb. Tehát ugye igen, a 2012-es modelles már oda frissíthető képes volt. Mai napig ez probléma egy csomó autógyártónak, hogy idáig eljuss, hogy az jól működik. Tehát most pont láttam valami posztot, hogy a Volkswagen végre megcsinálta, azt hiszem 9 óra a folyamat, hogyha jól emlékszem. Tehát nem tudom, melyiket be kell vinni előtte. SMS-ben küldik el a kódot. Hát még futár. Annyira ota, hogy... A floppin. Ja, és előtte kell még aksit cserélni. A floppit. Igen, annyira ota, hogy a technikusnak még ota kell mennie, és úgy kell megcsinálnia. Na, de akkor tényleg mondj valami számot, hogy mikor látott te itt
az önvezetést. Most oké, engedjük el a jogi hátteret. Technológiák szerintem már csak egy-két év van hátra, tehát a mostani Teslás dolgok azok nagyon előremutatók, és nem csak a Teslások vannak, tehát ott van a Cruise, ott van a kínaiak is nagyon jönnek, tehát hogy ott is azért vannak előremutató dolgok. A Teslának azért jó a megoldása, meg generális megoldás, tehát hogy nem kell hozzá, bárhol elvileg lerakhatod, és föl kell ismerni a környezetét csak a kamerák alapján, mint ahogy te is bárhol el tudsz vezetni egy ismeretlen terepen, és nem kell hozzá előtte fölterképezett nagy felbontású térkép. Úgyhogy szerintem ők ettől már nincsenek messze, hogy azt a szintet tudják hozni, hogy a 99%-ában jól működik, hogy az 1%-at mikor fogjuk elérni, meg mikor lesz ez tényleg úgy, hogy megbízhatóan működjön, az egy kérdés. Szerintem már tényleg csak egy-két év. Az nem azért, mert hogy az Elon azt mondta, hogy kész lesz, hanem most már a mostani videókból látszik, hogy óriási léptésekben haladnak előre, hogy ez tényleg egy működő legyen. A kínaiak meg ki tudja, hogy hány év, tehát, hogy ha meg tudják... Fél. Igen, tehát, hogy ez a mikorra legyen kész, tehát, hogy ott az biztos... Kállj bele a gázba! Az biztos, hogy pénz, paripa, fegyver ott bőven akadt, tehát, hogyha akarják, akkor meg tudják oldani, tehát nyilván nem probléma, hogy akkor most nyissanak szervizeket. Vagy szerintem borzalmas, izgalmas időket élünk most, tehát minden szempontból. Mi lesz a kínai gyártókkal, mi lesz a hagyományos gyártókkal, és mit csinálnak ezek a köztes gyártók, mint a Tesla, hogyan helyezkednek, és ki milyen. Szerintem egyiket a Teslának én azt a jövőt jósolom, ami ugyanaz, mint a mobiltelefonos párhuzammal, hogy az Apple, hogy nem az Apple a piacvezető, már réges-rég eladott mennyiségben, de profitban egyébként a mai napig ők vezetik a listát. Én hasonlót jósolok a Teslának is, hogy nyilvánvalóan nem ők végig lesz az egész piac, és nem hiszek abban, hogy mindenkit lemosnak, már csak azért sem, mert képtelenek lennének annyi autót gyártani, amennyi kellene, de biztos, hogy egy jelentős szereplő marad, hogy az európaiak közül kimarad, hát ez egy sokkal. Tehát kik lesznek a második, harmadik, negyedik globális szinten, ott nem is kérdés, hogy kínaiak lesznek bőven, csak befér-e egy európai is. Hát akkor bőven lesz még ebben a témában, azt hiszem, biztos. A jövőben is. Nagyon szépen köszönjük Bérci Balázsnak, a Tesla Masternek, hogy eljött, és vendégül láthattuk. Köszönjük szépen Gajdán Mikinek, hogy holnap reggeli repülőútja ellenére is bevállalta ezt a mai esti forgatást. Hát azt nem fogják az olvasók látni, hogy esti. Ez olyan sok fény. Mondjuk el, hogy este van. És köszönjük Balló Marcinak is, hogy rendelt egy Teslát, és ezért elkezdte érdekelni a téma. Látod, a mi bű kérdésre te is válaszolhatnál. Már csak ezért megérte. Én eladtam az összes kocsimat. Köszönjük szépen. Köszönöm a meghívást, sziasztok. A műsor támogatta a használtautó.hu.